Nem észre. Fognak Viktor. Nem tudom, Viki. hogy megeszülök, és mindent nekem kell. nem voltunk. Ezt is kivegyem? Nem, már neked nem eltem. Egyes. Ez itt nem kell semmit. Nézd meg, jó. Nem lehet, hogy ráugrott a Viktor? Ott van lökje. Lökje. Szia, ezt a haláltrága Lökje. ipot. Képeszre kidob. Mondtam, hogy nem. És sose figyelsz rá. Látod? Ő a konfliktus helyzet. Szalma ügy. Tényleg? Gyere lesz, oda kéne a gépet. Most már megtettük. Viktor! Szerintem mondanám, hogy fogom és leviszom a kutyát a Viktorra. Tök felesleges ellopáltam, mert ki is mosom. Nem kell kimosni. Mondd meg őszintén, hogy mi a véleményed rólam, Léci. Igen? De úgy teljesen őszintén? Bevisszük, és akkor utána belerakjuk a nyulat. Igen, és az egész stratégia. De azt, figyelj, ne tedd rám, mert azt is vihetjük külön. Akkor még egyszerűbb. Hát ha nem tennéd rá... Mondd meg őszintén, mi a véleményed rólam, Léci. Igen? De úgy teljesen őszintén? Bevisszük, és akkor utána belerakjuk a nyulat. Igen, és az egész stratégia. De azt, figyelj, ne tedd rám, mert azt is vihetjük külön. Akkor még egyszerűbb. Hát ha nem tennéd rá... Krisztina, bocsáss meg. Ne tedd rá, mert akkor is sokkal bonyolultabb lesz beletenni az almot. Te pisi? Viktor! Viktor, nézd, futás! Kedvének is le kell futni a futásját. Viktor, nyuglik a nincs. Akkor most köszönöm, ennyi volt. Az egészet kezdted, mi? És újat rakni?